Bátrabban, Zoli. Mehet a rugás testre, Zoli, mehet a rugás testre. Hopp, hopp, gyerünk, gyerünk! Húzd vissza magadra, húzd vissza magadra! Húzd magadra! Gyerünk! Húzod lefelé! A tarkóját húzod lefelé, a tarkóját húzod lefelé, Zoli! Húzd le a tarkóját, vagy karfeszítés! Gyerünk, gyerünk! Told el! Told el! Szorítsd össze, gyerünk! Gyerünk, Rafi, szabadulsz! Menj rá, told a fejére, Rafi! Fejére! Előre mész előre, Rafi! Told előre, Rafi! Told előre, toldád el! Úristen, ez az még jobb a Úristen! Told el a lábát, Zoli, bokánál. Gyerünk, nem hagyod magad! Nem hagyod magad! Fordulj meg, Zoli! Fordulj meg, Zoli! Fordulj meg! Ütögetés megy, ütögetsz, álladat behúzod. Itt nincsen baj, 10 másodperc van, nem kopogsz. Gyerünk, ütögetsz föl. Gyerünk, állatben van, nincsen baj. Jó? Készültek a másodikra. Taktikát összehozod.